Csókolom, Babi néni, én vagyok a Józsi. Szávas Józsikám, mi út van? Megyek a strandra, én, Babi néni, nem jön velem a Babi néni? Hát nem tudom, lemenjek a strandra venni. Hát, no, egy kicsit. Akkor lemeltünk, fiam, hogyha előtte megfőzünk egy jó kis bauxit főzeléket. Gyere, segítség nekem, kérlek, a lassan. Babi néni, itt a bauxit, önmagának csináltam. De szép bauxit, honnan van? Nem kérdezősködni, megfőzni, mondta József a katona. Azonnal hozzon, Babi néni, egy köcsögöt, és kiválasztom én, akkor melyikben lesz az megfőzve gyönyörűségesen, okosan. Babi néni az összes köcsögét elhozta mindenhonnan. Abba főzöm meg, mondta a katona, és kiöntötte a lelkét Babi néninek, aki ekközben háttal tangharmonikázott egy kicsit. Ekközben a katona fogta jól, és fölrakta a vizet, és elkezdte kavargatni benne mindenséget. Na, milyen, kérdezte Babi néni. Hát látna egyen jobb, de nem kegyetlenül, kurva rossz, hanem aránylag szar, viszont még kéne bele egy pár dolog, mondta a katona. Hozok én, mondta a Babi néni. Nézd csak, itt van egy kis kálisó. Jól megkeverem hozzá együtt, aztán akkor látod, hogy az íze fog javulni tőle talán. Mi? Na milyen, egyen jobb, kettővel jobb, hárommal. Na hát ez még mindig bitangpusztulatosan fostos, de jól lesz az mindjárt, csak hozzon bele kolbászokat, ne kerázdon, anyám. Nincsen nekem kolbászom, de várjál, hozok, mondta Babi néni szemérmetesen. Babi néni, cső, mindjárt jövök. És ekközben a katona ragyogóan beleoktojálta a köcsökbe a két kolbászokat. Gondolta, megkóstolja most már imént. Hát, ha már jó, hát az íze még eléggé kegyetlenül ergya, de hát Babi néni, hogyha még hozna bele két dolgot, akkor nem várné nagyon félig. Ekközben Babi néni horribilis, indokolatlan mennyiségű zöldsége betámított. Vágy, te sok zöldsége, itt van rá! És propeller gyorsasággal elkezdték vadulni a zöldséget rám, gyorsaságba. És átjutotta a kanalat a Babi néninek, hogy kóstolja ki, hogy milyen. Elsehardozó feje Babi néni beleszagolta izébe, sörcsölgette az egyetlen egy fogával, kicsárázta az utolsó cseppig a Babi néni a kanából a izékat, az jó van. Te Babi néni, mikor megyünk már a strandra? A kutya úristen itt már neki, ne ginugratsz engemet, Babi néni. Várjál, fiam, várjál. Hozok bele még oltott meszet. Belerakok azt attól jó megdögöd, de gyönyörű főzelék. Ilyen gyönyörű főzeléket nem is lehet látni csak a mesébe. Mondta igényesen, szentimentálisan Babi néni, akinek az ujja egy ropi volt. Csókolom, Babi néni, köszönöm, hogy nem mentünk le a strandra, hogy rohadjon meg. Szervusz, fiam, szervusz. Ez a mocskos Babi néni. Bárány Attila vagyok, DJ. A Palaszban vagyok a rezidens. Funky zenét játszok. De ez kegyetlen ma.